Ennek a kis Walkmannek az érdekessége az, hogy multifunkciós. Az átlag Walkmantől nagyobb, de van mikrofon benne, rádió és beépített sztereó hangfalak. Hogy ki a gyártó, az titok, biztos valami kínai gyár, aki megrendelésre ezt-azt legyárt, ugyanis ez a készülék Electronic Sport Collection, vagyis ESC High-Tech 3000E, de ugyanez van ELTA 5960-as néven, és az ELTA is Kínában és Dél-Koreában is gyártatta készülékeit. De, ha igaz, Broxonic TSG45 vagy Matsui PH6182-ként is forgalmazták. Nos, ugye Walkmanről beszélünk, hordozhatóságról, de mivel nagyobb és hangfalai vannak hátul, lemaradt róla az övcsat. Van viszont benne equalizer, ami az elejére került, ahol a rádiócsatorna kereső és a magnó ajtaja is van, illetve a mikrofon. Jobb oldalán a csatorna kereső és hangerő, bal oldalán az elemek helye és tápajzat. 3 ceruzaelemről működne, ha működne, de meg se nyikkan. Viszont szerencsére van 4,5 voltos tápom, és erről már felzizzen. A probléma, hogy a tápcsatlakozóban az érintkezők mintha lazultak volna. De pont össze tudom úgy fogni, hogy működjön egy kicsit. A tetején vannak a kezelők, magnó vagy rádió kapcsoló, AM vagy FM rádió kapcsoló, a magnó vezérlői felvételgombbal, monosztereó kapcsoló, ami egyben 3 állású, 1, 2 és beat kapcsoló is, amit talán a mikrofon hangját teszi rá a lejátszott anyagra. A rádió is megtalálja az állomásokat, és egész jól befogja a frekvenciákat. Meglepő, de még a magnója is megy. Nevezési okmányán talál egy kulcsot, rajta egy számmal. Hasonlítsa össze ezt a számot az igen válaszboríték hátoldalán lévő 3 autó rendszámaival. A kulcson lévő szám megegyezik a megnyerhető autó rendszámával, és ön a következő 2 feltétel teljesítésével esélyes az autóra. Válaszoljon igennel a magazinra vonatkozó ajánlatra, és válaszát 7 napon belül adja postára. A hangminősége nyilván nem hifi, de egész tűrhető egy ilyen kis kütyűhöz képest, főleg, hogy névtelen. Mondjuk a high-tech-et egy kicsit túlzásnak érzem. Na, a hangereje az nem túl nagy, de például konyhai háttérzajnak jó. A lejátszást jobbnak érzem, a felvétel, mint diktafon eléggé gáz lett. Halló, tesztelünk még mindig a High-Tech 3000E-t. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, lájkoljatok, köszönöm, hogy végignéztétek, találkozunk legközelebb, sziasztok!